Bonucci semmilyen kockázatot nem vállal a Juventus, legkisebbet sem. Most az imént Asamoah lehetett volna az, aki tovább viszi. Ez szabályos volt. Medel, gól! Vezet! Itt van Hernández, megkapja, átveszi, Medel ellöki, és Brozovic pedig fordul. Hernández Asamoahnak. Rugani. Az nagyon rossz átadás. Éder. Ljajic. Ljajic tovább. Felső léc. Hú, a labdának. De nincsen szöglet, kirúgás lesz. Na nézzük meg még egyszer. Igen, Éder tartja meg, 3 ember mellett vitte el. Ljajic, jó lövés, és oldalháló. Éder, itt Cuadradót küldi el, aztán Sturárót. Ljajic pedig még igazi esély itt az első félidőben. Santon beíveli, az jónak tűnik. Lichtsteiner, Brozovic! És volt Asamoahval. Santon. Éder sarokkal, az gyönyörű, visszakapja egyből Ljajictól. Bonucci lemaradt. Éder középre, Perisic, gól! 2-0. A hosszú sarkon senki nem figyelt. Itt van, ahogy Ljajic visszateszi Édernek, ekkor már Bonucci lemaradva. Perisic lendületesebb, mint nem volt les. Zaza! Kapufa! És Carizzóról kipattan. Nagyjából egy vonalban volt Santonnal, és szépen vitt. Éder. És mehet Ljajic. Lichtsteinerre viszi rá. Ljajic, jön mellette Biabiani, mellé lövi Ljajic. Itt az indítás, Asamoah elcsúszik, és ugye a szögletnél Lichtsteiner maradt hátul. Kihozzák a bolyból, Juan Jesus is egészen fellépett. Nagatomo. Nagatomo. Ljajic szabadrúgása. Jól jön befelé D'Ambrosio. Meg lehetett volna a harmadik hazai gól. Teljesen egyedül érkezett, lemaradt róla aligha. Brozovic, az nagyon nagy passz. Biabiani középre, Palacio elől, Bonucci, megint ott van Biabianinál. Ez visszahúzta a labdát Neto, úgyhogy Barzai hozzáért. Meglepő. Perisic. Megtolja, és gyorsan, mint Rugani, elesik. 11-es. Gervasoni. Na nézzük még egyszer, nincs les. Brozovic szenzációs labdája, Perisic pedig kellően gyors, és tudja, hogy mennyivel fürgébb, mint Rugani. Befut elé, de ő ezt kívánta. Brozovic. Brozovic bemegy. Na nézzük még egyszer. Bizony, gyakorlatilag Mancininek. Bonucci. Zaza irányába. Zaza. Zaza! Ment ki Perisic. Tudjuk, hogy gyorsabb, mint Rugani. És be is csapja még Rugani. Perisic csavarja el. Annyira megy az ellenfél akciójától. Nagatomo. Palacio. Palacio csavarja be. A Neto, Perisic. Kitületes, hogy leért Neto a sarokra. Rángatja az ellenfelet hátulról. Pont most kapott egy sárgát, tehát ilyet csinálni. Éder lövi be. Perisic felé. Perisic! És Neto. És remek volt, hogy Éder középre tette is. Középen ott van Morata, de nem jut el hozzá Juan Jesus. Ez pedig egy gyengécske. Elég lesz a következő 5 meccsből 3-at megnyerni ahhoz, hogy állásban maradhasson. Pogba. Zaza! Zaza! Pufa mellett, most pedig a jobb mellett a labdát. Jó lövés, Pogba! Hát most már csak az a jó lövés, amiből gól lesz, de azért ez mégsem volt rossz. Éder. Bonucci mellett Éder! És Neto. Morata lőhet, Morata! Carizzo! Cuadrado átemeli, még megint jön Morata! És Carizzo kint tartja!
Hát így biztos, hogy számítanak egy ilyen 11-es elvégzésekor. Barzai begurítja. Itt van még egyszer, hogy elrúgja. Igen, hát ez nagyjából így volt. Brozovic belőtte a meccsen. Brozovic ugyanoda lövi, Neto nem tudja fogni. Másodszorra is megnyerte ezt a csatát Brozovic. Zaza higgadtan. Utolsó szakasznak kell folyamatosnak lennie. Palacio nem megy be! Morata bent van, ez igen! Itt nem kell. Morata a bajnoki... Na melyik nem az? Manaj! De higgadt volt. Elfordította a belsőjét és átrúgta inkább a... Pogba bent van! Mert ugye mindegyik az, hanem sorsdöntők. Tomo és Neto. Nagatomo! Így lövi. Ez is okos. És nagyon nyugodt végre a kapitány tehát. Bonucci! A Juventus fele. Bonucci nélkül, de itt az utolsó pillanatban mondhatjuk, hogy Bonucci